Sziasztok, Attila vagyok Toszkánából, és arról fogok nektek mesélni, hogyan tudjátok az álmaitokat megvalósítani. San Vincenzo kikötőjében sétálok. Itt nem csak kicsi bátkák vannak, amiket itt látsz, 3-4-5 méteresek, hanem vannak komoly vitorláshajók, luxusjachtok, akár több millió euró értékben. 5 éve itt lakom, 5 éve mindig sétálok és álmodozok és nézegetem őket. De ezek az álmok, ezek nem lehetetlen álmok, elmesélem, hogyan működik a dolog. Kezdjük a jogszabályokkal. A jogszabály szerint Olaszországban, ha 10 méter kisebb a hajó, és nincs 40 méter, akkor jogosítvány nélkül vezethető. De ezzel a hajóval csak 6 mérföld, azaz 10 km mélységig lehet bemenni a tengerbe, ez ilyen feltételekkel, és a hajónak meg kell felelni műszaki állapotnak, illetve kötelező védő és különböző felszereléseket tartalmaznia kell. És be kell tartania kell, ezt hiába is jogosítványod, a szabálytalan is érvényes. De abban az esetben, ha neked 10 méternél nagyobb hajót kell legyen, 40 lóerő erősebb kell, hogy legyen, vagy beljebb akarsz menni 6 mérföldnél, 10 kilométernél, kötelező a jogosítvány. Tengeri jogosítvány kb. 1000 euró, motor esetében 3 nap alatt van meg, vitorlás esetében több a gyakorlati idő miatt, mit szükséges a gyakorlati idő. A tenger az nem játék. Most nyáron meghalt 2 magyar itt nem messze Rozignano és Vada között a Fehér strandon, alábecsülték a hullámokat, bementek, nem jöttek ki. Nem voltam ott, nem láttam őket, nem szólom le őket, azt tudom, olvastam, hogy nem voltak jók a hullámok. Nem ismerték, alábecsülték, ott maradtak sajnos. Mutatok egy videót, itt készítettem kikötőbe a San Vincenzo bejáratánál, kiment a vitorláshajó, nagy volt a szél, nagy volt a hullám, úgy döntöttek, hogy visszajönnek. Mutatom, hogy néz ki a dolog. Ami nagyon fontos, abban az esetben, ha neked hajóra van szükséged, akkor van a hivatalos verzió, de veszel egy vitorlás 300-400 ezer euróért, veszel egy motorjaktot fél millió, 1 millió euróért, és fizeted a parkolási díjat. Ezzel soha nem számol Magyarországon senkit, miatt járulékos költségek vannak, ugyanis nekünk a ház előtt van egy gumicsónak az udvarba, a ház tulajdonosának a fia birtokol egy 6 méteres gumicsónakot, Pionbonő kikötőben tárolta eddig, 6 méteres csónak havi 600 euró, az évente 7000 euró, csak a parkolási díj 50 a kikötőben a hajó. De nem elég ott lenne a hajónak a kikötőben, azt karban kell tartani. Évente egyszer ki kell emelni, el kell távolítani az algát az aljáról, le kell csiszolni, újra kell festeni, kötéseket, zárokat, különböző dolgokat ki kell javítani.
Tehát nem állj meg csak a kikötődíj a költségeidet. Egy 10 méteres vitorlás mindez itt. Ott van mindig a szám, hogy például 33, ez 33 lábos, ez 10 méteres. Egy 10 méteres vitorlásnak a havi kikötői díja több mint 1000 euró. Évente egyszer kiemelni, eltávolítani az algákat, kötézetjavítás, szervizelés, különböző műszaki javítások. Évi 15 000 euró, hogy van egy vitorlásod. Hogyha használt vitorlást veszel, akkor 70 000 euró. Hogyha egy öreg lepusztult vitorlást veszel, amivel bevállaltad a problémákat, és van mit csinálni vele, akkor az 20 000. De a kikötő díj akkor is évente 15 000 euró. Ha nagyobb a hajód, például jachtod van, amennyiben nagyobb a hajó, annyival drágább, lehet, hogy évente 20-30-40 000 euró a kikötői díjat, szervizeléssel, karbantartásra, szükséges dolgokkal. Ez nem semmi. Picit hasonló a helyzet, mint amikor a fiatalok a luxusautóval álmodnak. Fiatal sutyó pénteken elmegy a diszkóba, elkölt 50-60-70 eurót, és arról beszélget a többiekkel, hogyha én ma egyszer milliómos leszek, akkor veszek el Lamborghinit, veszek el Ferrarit. Soha nem lesz milliómos, soha nem lesz Lamborghinie. De ha befizeted 50-70 eurót, mutatom, akkor elmehet egy versenypályára, zárt pályára, ahol sebességkorlátozás nélkül lehet vezetni egy Lamborghinit. 70 euróért. De inkább a diszkóba álmodozik róla, hogy neki ilyen majd egyszer lesz. Soha nem lesz. Ugyanígy van a hajó, nekem soha nem lesz félmillió euró arra, vegyek egy vitorláshajót, soha nem lesz évi 15-20 000 euró arra, hogy fizessem a parkolási költségeit. De itt is van alternatíva. Úgy, mint az autónál, itt is lehet bérelni. Következőképpen nézzük a dolog számszerűleg. Egy kicsi kis gumicsónakot, kicsi motorcsónakot bérelsz, aminek nem kell jogosítvány, mert 40 lóerő alatt van, akkor a napi bérleti díja 200 euró. Azért nem olyan sok. Ha nagyobb jachtot bérelsz, milyen mutatom, óra érek hozzájuk, annak egy napi bérleti díja 1000 euró. Az megy komoly pénz. De, most jön a de. Ha képes vagy kifizetni 200 eurót egy gumicsónakra, 5-en összeálltok, 5-en összedobtak egy 1000-est, és 1000 euróért megvan a jacht. Viszed a kamerát, az okostelefont, csinálod a YouTube videót, a selfizés, fölteszed Facebookra, YouTube-ra, mindenhova, megvan életed élménye. Egy 1000-esből. Ha francosok akartok lenni, akkor 2000 euróért nagyon komoly jachtot lehet egy napra bérelni, 5 fiú, 5 csajt összeszed, 10 vagytok, fejeként összedobjátok a 200 eurót, körbehajózátok Elbát, csajok mesztelenül táncolnak a pódiumon, búvárkodtok, jól érzitek magatokat, és életed legnagyobb élménye megvolt. És nem álmodozol fölöslegesen, hanem megcsináltad. Ugye egy vitorláshajó is működik. Nálunk a családi háznak a pincéjét kiadja a tulajdonos, ablakok ilyen lövészárokszerűek, télen bepenészesedik, csak aludni lehet igazából benne, nyáron kiadni alkalmas. Egy hétre minimum 1500 euró. Dolgoztam egy kempingben, ilyen műanyag bungalókat lehetett kibérelni, légkondi nélkül meg lehet benne fulladni, szűk, kényelmetlen, kellemetlen, egy hétre 1500-1700 euró. Ha elmész egy ilyen Magyarországon utálatosnak tartott luxus cirkálóval világot járni, egy európai körút, egy ilyen 6-8-10 emeletes hajón, úgyhogy teljes ellátás, kaja, szórakozás, vízicsúszda, masszírozás az égvilágon, medence, minden benne van, egy hét 1500 euró. Ez a legolcsóbb utazási nyaralási forma, luxushajón cirkálni. Viszont, ha most visszatérek a vitorláshajókhoz, egy ilyen vitorláshajók, mint ezeket is, itt van konkrétan előttem ez az kibérelhető hajó, egy hét 1500 euró. Ha én megveszem a használt vitorlásomat 70 000-ért, évente hozzáadok 15 000 különböző parkolási járulékos költségeket, 10 évig akarom használni azt a hajót, 10 évre kifizetek 150 000 csak a kikötő és karbantartási költségekre, plusz 70 000 volt a hajó, az 220 000. És ahogy láttam, itt a gazdagok semmit tevő emberek ugyanúgy dolgoznak, ugyanis azok a luxus jachtok, amik érnek milliókat, egész nyáron ott állnak a parkolóba, csak egy hónapig használják. Ezek a vitorlások, amik itt vannak egész télen-nyáron, ezeket egy-két hétig használják. Tehát aki megveszi a 70 000-es vitorlást, kifizeti 10 évre a 150 000 különböző járulékos költséget, összesen kifizet 220 000, az évente egy hétig használja a hajóját. Most erre az egy hétre egy ilyen hajót ki tudok bérelni 1500 euróért. 10 éven át minden évben egyszer kibérelek egy hajót, a teljes költségem 15 000 a 220 000 helyett 10 évre, és minden évben másik hajóval kirándultam. Nem rossz ötlet, megvalósítható. De ha neked nagyon francolnod kell, picit tovább megyek, akkor ezek a motoros hajók, amik itt jönnek,
Ezek 1000-2000 euróért bérelhetők naponta, de egy San Vincenzo van egy olyan jacht, ami 4000 euró naponta. Ha egyszer akarsz életbe flancolni, dobjátok össze a haverokkal, 10-20 összeálltok egy csapat, kibéreltek a hajót, és hadd menjen. Nem kell fölöslegesen álmodozni, ami nagyon fontos, tengerismeret nélkül nem menjetek ki a tengerre. Itt van egy kis vitorlási iskola a strand mellett, 5 éves gyerektől a felnőttekig mindenkivel foglalkoznak. Azt mondta nekem a csaj, hogy 35 euróért megmutatja az alapokat. Lehet gyakorolni éveken keresztül. Először béreljetek ki egy kis hajót, ami jogsi nélküli. Megvan egy napi 200-300-400 euróból, megvan illetve legjobb élménye. A gyakorló vitorlázás bérelje nagyobbat. Ha van már tapasztalatról terül a jogsit, a jogsi 1000 euró, 3 nap alatt megvan. Ha a vitorlás jogsi kell és nincsen gyakorlatod, akkor biztosítják a gyakorlatot, persze az plusz pénzbe kerül, de lényeg, hogy megvalósítható. És nem kell mindig megvenni mindent, lehet bérelni, lehet kölcsönözni, és lehet élvezni az életet. Ennyi. Köszönöm szépen! Még egy záró gondolat, itt vannak a milliós jachtok, ezek közül az egyik 4000 euróért kibérelhető. Ahogy most látjátok, október közepén, hogy parkolóban vannak téve, le vannak fóliázva, gyakorlatilag augusztusig így vannak, nem mozdul meg semmi, nem nyúl hozzá senki. Milliómos is dolgozik, őssére hajókázni, de meg kell mutatni, hogy mennyi pénze van. Most ő egy hétig használja, maximum 2-3 hétig használja, ha sok ideje van neki, te is tud egy hétig használni. Ő kifizette az 1 milliót, mert neki arra volt szüksége, de meg kifizetsz a haverokkal 4000-et, és az ő hajóját használod. És senki nem mondja meg, hogy nem vagy a tulajdonos, senki nem mondja meg, hogy csóringer vagy. 20-an vagytok, 15-en vagytok, összeloptatok a 4000 eurót, és milliós jachtal mászkálhattok. Lehet YouTube-ozni, Facebookozni, mindent lehet csinálni. Ennyi az egész. Itt egy picit tovább sétálok, de a jachtok mögött látod az átbocokat. Ezek német hajók, ezek mind kölcsönözhetőek. Nagyon sokszor látom azt, hogy németek lejönnek érvényes jogsival, kikölcsönzik a hajót, fogalmuk sincs a vitorlázásról. Segédmotorral kimennek San Vincenzo kikötőjéből, és ezzel a segédmotorral elpöfögnek egészen Elbáig, és este meg hazapöfögnek, úgyhogy ki se engedték a vitorlát. Viszont nagyon jól kirándultak. Így is működik a dolog, nem kell tengeri kalóznak lenni, meg tengeri medvének lenni, lényeg, ha jól érez magad. Köszönöm.